Szervusztok! A tömör valóság hűvös ereje az, amivel egy jól megalkotott dokumentumfilm hatni tud ránk. Bármennyire is a realitáshoz kapcsolják, mégis művészet, a lényeglátás művészete. A legjobb egész estés dokumentumfilm kategóriai jelöltjei pedig A boldogság ügynöke, A legpompásabb emberi elme, Dac film Kell egy oroszlán, és a Kix. Lássuk! És a díjat kapja a Kix. Sziasztok, nagyon izgulok. Írtam egy beszédet. Fel akarom olvasni, ha nem baj. Szóval az összes személyes hálámon és leköteleződésemen túl szeretném megköszönni Sanyinak és családjának kollektíve, hogy megmutatta nekünk, hogy milyen életkörülmények és kilátások mellett élnek súlyos tömegek Magyarországon. Úgy gondolom, hogy a jólétben élő társadalom nagy része nem látja, hogy milyen széles rétegeknek nincs esélye a boldogulásra. Mennyien élnek lakhatási szegénységben, vagy hogy mennyire lehetetlen szintet lépni a ranglétrán. Remélem, ez a film felbátorít minket arra, hogy személyesen is tegyünk azért, hogy a körülöttünk élő nem annyira szerencsés emberek is érezzék, hogy egy csapatba tartozunk. Hogy lássuk, bocsi, kicsit boomer vagyok, azt mondja, hogy lássuk, hogy nagy a baj, és hogy tenni kell ezért, ha csak egy pillantással vagy egy jó szóval. Egy turista egyesület emléktábláján olvastam, eddig talán legszebben megfogalmazva ezt. Ahogyan egymással élünk, az a hazánk. Ennek a gondolatnak a magja számomra az, hogy egy közösséghez tartozunk politikai, vallási és származási háttértől függetlenül, és ennek a közösségnek a szolidaritás, az együttgondolkodás és a párbeszéd nélkül nincsen esélye a prosperitásra. A kultúrának többek között ez lenne a feladata, hogy ezekhez a helyzetekhez tereket meg intellektuális muníciót biztosítson. Sajnos azonban nem ezt tapasztalom magam körül, sőt, inkább azt, hogy szisztematikusan lerohasszák a gondolkodás közös tereit, az iskolákat, a színházakat, a múzeumokat, a művelődési házakat, könyvtárakat és a szívemhez legközelebb álló filmgyártást, forgalmazást, televíziót és mozikat is. Honnatyáinknak nem csak feladata, hanem felelőssége is, hogy segítsék minél szélesebb világlátást és gazdagabb ismeretanyagokat bemutató alkotásokat, perspektívát nyújtsanak az évente kitermelt több száz művészeti egyetemeket végzett szakembereknek,